perc és óra. S ezt úgy illik, hogy megköszönjem én. Hát ezért jöttünk most találkozóra. Emlékeim üljetek köré. A kislány, aki valamikor sokszor vágtam, milyen arcot, riad gyerek voltam, igen. És van egy borzalmas emlékem, talán ebben az időn, ilyen idős lehettem, hogy a keresztanyámmal elmentünk látogatóba a Darinka nénihöz. Örökre megmaradt, mert a Darinka nem egy olyan gyakori név, akinek kisbabája született, de már járókába volt a gyerek. És én oda osontam a járókához, a gyerek játszott egy, én aranyláncnak képzeltem, egy ilyen összefűzött aranylánc csillogot, és majdnem megőrültem, hogy azt nagyon szeretném. És oda lopakodtam a járóka elé, és kiemeltem valahogy a hátam mögül. Szóval a lényeg az, hogy zsebre vágtam az aranyláncnak, és hazamentünk. Keresztanyám persze látták az egész jelenetet, és keresztanyám elmondta az anyámnak, de én nem tudtam ezt, hanem az anyukám azzal fogadott, hogy itt volt rendőrség. Téged keresték, Pápa Jerzsikét keresték. Hát körülbelül így nézhettem, ahogy ezen a képen. Teljesen oda voltam, hogy le fognak tartóztatni, mondta az anyukám, hogy tolvajlásért. Hát annyira sírtam, hogy azt hittem belehalok. Talán ez volt az életem első igazán nagy bánata. Az anyukám azt mondta, csak úgy lehet helyrehozni, ha most visszamegyünk, és bocsánatot kérek a Darinka nénitől, és odadom a... Hát nem tudom elmondani, hogy milyen keservesen sírtam. Arra már nem emlékszem az útra, meg semmi ilyesmire. De visszamentünk, és én bocsánatot kértem, és ott is annyira sírtam, hogy nem tudtam elmondani a bocsánatot rendesen. De hát egy életre megtanultam, hogy semmihöz nem nyúlok hozzá, ami a másik, még az illető jelenlétében sem. Ez egy nagy tanulság volt nekem, ez volt az én gyerekkorom első nagy bánata. Ebben mi van? Megnézem. Na, el tudom olvasni. Pápa Jerzsi. Hát igen, igen, most mondtam, hogy én Pápa Jerzsi, persze Y-nal írtuk a nevünket, és amikor a főiskolára mentem, már volt egy Pápa Jerzsi, a Nemzeti Színház tagja volt. És azt hiszem másodéves voltam, amikor a Petes Gyuri, aki rendező hallgató volt, rendezett a főiskolán egy valamit, és plakát kellett a plakátra kiírni, mert engem beválasztottak, talán két mondatom volt az akkori negyedévesek egyik vizsgájában, és kellett nekem a nevet megváltoztatni. Te jó Isten, ott emlékszem, a főiskola titkárságán hárman, négyen ott tanakodtunk, hogy mi legyen, és mindenféle, minden olyan idegen volt. És már kellett a plakát, nem jutott akkor eszembe, hogy elég lenne a keresztnevemet megváltoztatni. És akkor a Petes mondta, hát pásztor, legyél pásztor. Hát legyek pásztor, de nem gondoltam végig, hogy ez mivel jár. Nem vették el, hosszú-hosszú évekig nem vették el a nevemet, a pápait. Mert ős magyar név Y-nal írva. Hát ki gondolta, hogy ez ilyen hosszadalmas, keserves. Emlékszem, ügyvédhöz is mentem. Volt nekem egy ilyen apai jó barátom, dr. Völgyi. És akkor férhez mentem, elvégeztem a főiskolát, Debrecenbe szerződtem. Szültem, és emlékszem, pici baba volt Henike a gyermekem, amikor a Völgyi doktor hívott telefonon, hogy megvan az engedély. Na most akkor elmentem a rendőrségre, meg az illetékes helyekre, a városházára,
és nekem olyan módon elvették a pápai nevemet, hogy nyomába sincs meg. Szóval a mindenemet kicserélték. Úgyhogy semmilyen okiratom nincs, ami igazolna, hogy én valaha pápai Erzsébet voltam. Lettem pásztor Erzsi, és hát a mai napig is ezzel a névvel élek, ami hát tulajdonképpen elég jó. Úgy gondolom most már, hogy elég jó. De akkor sokáig ide apukámnak nagyon rosszul esett, hogy megváltoztattam, és akkor szégyeltem is, hogy nem jutott eszembe, hogy én lehetnék pápai Mariska, vagy akármi, hát tulajdonképpen bármi lehettem volna. Mária a másik, sőt, Mária Magdolna a második neve. És aztán hát most már megszoktam, most már a pápai nekem teljesen idegen. Nézzek valami mást, hogy mi van itt. Na nézzük. Hogy mit mond a papírus? Veri az ördög a feleségét, Kajtárné. Hát ez tulajdonképpen, ha azt vesszük alapul, hogy most mindenféle próbafelvételeket csinálnak, és én ezt a szerepet úgy kaptam meg, hogy András Feri fölhívott, hogy van egy nagyon jó kis szerep, lenne a számomra. Filmszerep. Pedig hát mindig, akkor is voltak, akkor próbafelvételnek hívtuk, ugye? Most már nagyon úri hangzása van a dolognak. A castingolás van most divatban. És akkor én nekem nem kellett próbafelvételt csinálni, az András Feri eljött hozzánk, Újpesten laktunk az Árpád úton, eljött hozzánk egy délelőtt, és együtt elolvastuk a forgatókönyvet. Tehát elájultam attól, hogy egy ilyen szerepet kapok, és fog próbafelvétel nélkül. Nem volt próbafelvétel hozzá. Azt mondta, ez a te szereped. Boldog voltam, hát nem tudom elmondani mennyire. Nagyon-nagyon-nagyon örültem neki. És aztán hát, mint ahogy a film igazolta is, ez egy jó választás volt, azt hiszem, nem csak én, hanem hát minden szereplője a filmnek, mert hát mind a mai napig él ez a film. Kedves dolgok voltak benne, igen. Volt nekem ott egy partnerem, ugye a Szabolai, aki a férjemet játszotta, erdélyi színész volt, és aki a gyárigazgatót játszotta, ő is, Anatol Konstantin. Nagyon ellenszenves volt nekünk. Általában egyáltalán nem szerettük. A Lai egy kedves, közvetlen fickó volt, ez pedig egy beképzelt. Ő román színész volt, de folyékonyan beszélt magyarul. Nagyképű volt. És számtalanszor bocsánatot kértem tőle, amikor a film kijött, mert ez egy olyan remek színész volt, hogy akkor fütyültünk rá. Tudom, hogy mindig mondtuk, hogy ilyen, olyan, amolyan, mert hát olyan volt velünk. És annyira jó volt, hogy most is előttem van, ahogy ott ült az a gyomorbeteg, hogy eljátszotta, hogy gyomorbeteg, és ott zabáltunk, mint az őrültek, mert ott folyt a paprikás csirke, meg a húsleves, meg a rétes, meg minden, ami ott tálalva volt, és ez amilyen undorral ezt végignézte, és mikor megláttam a készfilmen, fölordítottam, mert annyira jónak találtam, isteni volt a Pali. És akkor emlékszem, amikor Karlovy Variba mentünk, az András Fricivel voltam, ketten voltunk kint a filmmel, és utána fogadás volt, és természetesen hát rántott csirke volt rétessel, de mire én oda vergődtem, ahol volt ez a parti, addig csak üres tálak voltak, mert az emberek, gondolom én, hogy a vetítés alatt úgy kívánhatták a zabát, ahogy mi tőlünk látták a filmen. Úgyhogy mindent fölettek. Még egy pohár vizet sem tudtam inni a fogadáson. De hát nagyon jó volt, szép emlék volt nekem ez igen. És megmaradt minden mai napig. Volt egy ilyen nemrégiben a születésnapomon, a kerek születésnapomon, a 80-on kaptam egy ajándékkönyvet.
amiben színész kollégák írtak bele, és a Pécsi Ildi, aki partnerem volt ebben a filmben, azt írta a könyvbe, hogy Erzsikém, de jó lenne még egyszer együtt nyújtani a rétest. Erzsi, de még ehhez rétest? Hát így elmúlt az idő felettünk. Nagyon örültem ennek a könyvnek, mert ez is például bizonyítja, hogy milyen kedves emlékek nekünk. Ez soha nem felejtjük el, mert naponta készültünk arra, három asszony szerződtetett a filmgyár, ottaniakat, Balatonon forgattuk, akik majd megtanítják nekünk a fejünk fölött nyújtani a rétest. Ez volt az András Fricinek az elképzelése a rendezőnek, hogy úgy készüljön, hogy a fejünk fölött nyújtjuk a rétest. Én még nem hallottam ilyesmiről, de hát biztos mondom, van ilyen, ha egyszer a Feri ezt akarja. Minden napra elkészítették a hozzávalót, a réteshez valót, a diót, a mákot, a tököt, hát mindent, amit ott használtunk, almát lereszelték, és akkor mi ott a forgatás szünetében bementünk oda az Ildivel, és ugye az összefogtunk egy ilyen almacsomót, lereszelt almacsomót, emlékszem, belemártottuk a mákba vagy a dióba, és fölzabáltuk tulajdonképpen azt. Hát én kevésbé, az Ildi volt ebben a győző, mert nekem volt egy fémfogam, amit ráhúztak a fogamra, a saját fogamra, és azzal nem tudtam enni, beszélni is alig, de enni végképp nem tudtam. És a forgatás alatt mindig, amikor szünet volt, levették, az a sminkesnek a dolga volt, ő dobozolta a fogamat, és akkor, mikor folytattuk a forgatást, akkor valaki mindig az asszisztens kiabált, Pásztor Erzsi, fogát kérjük! És akkor víz hangzott, ugye, ott a Balatonon az egész, ahol álltunk, és hát mindig sokan voltak, ott nézték a forgatást. Akkor fölhúzták a fogamat, és attól kezdve nem tudtam menni. És akkor azt mondja az András Feri egyik reggel, hogy Erzsikém, azt mondták az asszonyok, hogy te nem gyakorolsz. Azt mondta a Mariska néni, hogy művész úr, mármint a rendezőnek mondta, művész úr, hát ennek a nőnek még a kezibe is, a fakanál is rosszul áll. Mit mondott? Nekem mondta, én, aki háztartást vezetek és híresen jól főzök. Oda mentem a nőkhöz és mondom, Mariska néni, mit kavarja maga itt? Jaj, aranyművész nő, bocsássa meg. Mi soha életünkben nem hallottunk ilyesmit, hogy a fej fölött kell nyújtani. De 300 forintot kapunk naponta, könyörögve kérem, ne tessék meg. Akkor az Ildivel azt mondtuk, gyerünk, hozzátok a gépet és fölvesszük. És fölvettük a jelenetet, úgy, ahogy mi gondoltuk. Hát nem tudtuk, soha életünkben nem csináltuk, ahogy ők se. Ez az András Feri megálmodta ezt a fej fölötti pergetést, és a végén megcsináltuk. Már nem tudom, hogy, de jól működött. Na, velé az ördögről eleget meséltem. Menjek tovább? Nézzük, hogy mi van a tarsolyban. Aha. Legkedvesebb szerepem. Hát sok, de általában szeretem, amiket játszom, mert nem tudok játszani úgy, hogyha nem szeretem. És még amit nem nagyon szeretek, azt is megkedvelem valahogy, mikor már magaménak tudom, de igazából azért talán az Orbánné volt a legkedvesebb szerepem, amit hát a macskajáték, Örkény István macskajátéka, amit háromszor volt alkalmam eljátszani. 36 éves voltam. Pont mikor a Veri az ördögöt forgattuk, akkor játszottam az elsőt, Pécset. 36 éves voltam, igen. És hát, ilyen vékony. De hát imádtam, már akkor nagyon szerettem. Azt Babarczi László rendezte, és nagyon nagy, mint vendég. És nagy siker volt Pécsen is.
És eljött maga Örkény István is megnézni. És hát nagyon-nagyon nagy öröm volt nekem, az egy nagy... És aztán úgy adódott, hogy még kétszer volt alkalmam eljátszani már korosabb, idősebb koromban, sőt, végül is a harmadik alkalommal azért hagytuk abba, mert én mondtam, hogy most már túl koros vagyok hozzá, mert most már nem hiszik el, hogy 66 éves, mert a darab szerint 66 éves volt a nő. És sokkal kevesebbnek mondta magát a darabban, és aztán akkor szüntünk megjátszani. De hát igazából ez nekem rettentő sok örömet adott. Nagyon szerettem. Nagyon szerettem. Volt egy ilyen, az Örkénynek a száz éves lett volna, amikor a Vígszínházban tartottak egy örkényestet, és oda meghívott engem a Radnóti Zsuzsa, az ő özvegye, sok más művésszel együtt, hogy egy monológot mondjak el a macskajátékból. És én ezt elvállaltam, de csak úgy, olyan feltétellel, hogyha felolvashatom azt a levelet, amit én írtam az Örkény Istvánnak. Mert én azt akartam, hogy úgy azzal lépek föl, hogy én írok egy levelet az Örkénynek, és azt felolvasom. De ezt nem engedte a Marton László, aki akkor az igazgató volt, és nem, akkor már azt hiszem az Eszenyi volt az igazgató. De a Radnóti Zsuzsa kiárta azt, hogy azt is előadhatom. És akkor megbeszéltük, hogy elmondom a monológot, és utána felolvasom a levelet. Az ügyelőnek odaadtam a levelet, és emlékszem, elég megalázó volt nekem az a Vígszínházbeli fogadtatás, mert annak ellenére, hogy évekkel ezelőtt ott vendégeskedtem, nem is egyszer, meg beugrottam többször a tábori Nóra helyett. Úgy fogadtak engem ott azok a művészek, akikkel, hát nem akarok neveket mondani, épp csak, hogy biccentettek nekem. Hát fütyültem rájuk, nem érdekelt. Akkor én már nyugdíjas színésznő voltam, és sok helyen játszottam, Szegeden, Sopronban. De nem voltam szerződésben sehol. És a... Most nem tudom, hogy hívják azt a kollégámat, aki vezette a műsort. Nagy szakszervezeti ember is. Hogy hívják? Ő vezette a műsort, és mindjárt úgy is kezeltek engem, hogy egy olyan vidéki jött-ment, mert az első szám egy valamilyen kórus volt, vagy nem tudom micsoda, és másodiknak engem konferált föl, azt mondja, Hegedűs D. Géza. Úgy konferált föl, hogy most pedig Pásztor Erzsi jön Sopronból. Az anyád mindenit, gondoltam magamba. Már az ügyelőtől berontottam, de úgy, mint egy tank, és belevágtam abba a monológba, amit hát elmondtam, nagy siker volt. Még zúgott a taps, amikor kimentem a levélért, és visszajöttem, és mondtam a közönségnek, hogy szeretnék felolvasni egy levelet, amit én írtam Örkény Istvánnak. Most már nem tudom pontosan idézni, de a levél arról szólt, hogy kedves István, szívből köszönöm azt a csodálatos szerepet, amit nekem írt. Mert ugye mi tudjuk, hogy ez az én szerepem volt. Bocsánatot kérek azoktól a kolléganőimtől, akiknek még szintén volt alkalmuk eljátszani a szerepet, de hát ezt mindnyájan tudjuk, hogy a szerep nekem íródott, és hát én voltam Orbán Béla. És akkor hát még ott a mindenféléről beszélek, és a végig megköszönöm még egyszer, hogy szívből köszönöm ezt a csodálatos szerepet, ami hát az életem egyik leírtam, hogy háromszor játszottam különböző de, és akkor úgy írom alá, hogy Orbán Bélán egy Csatárka utcán 8, vagy nem tudom már hány számba laktam. És hát nagyon nagy sikere volt, mert nagyon kedves volt, édes volt, aranyos volt a levél. És akkor hát lehet, hogy megbántam, lehet, hogy vagy megbántottam vele másokat, de hát az igazság az, hogy én a Radnóti Zsuzsától, amikor másodszor játszottam,
minden előadásomat látta, akkor kaptam egy kártyát, amire az volt írva, hogy Orbánné, te voltál, te vagy, és te leszel. Ezt én soha nem mondtam el sehol, mert ez egy olyan dolog, hogy ezzel nem adhatom ki. De hát a lelkem mélyén én tudtam, hogy én vagyok Orbánné, és én ezt el is hittem. Lehet, hogy így tud az ember olyan lenni, amilyen voltam. Emlékszem, hogy Pécset, mikor játszottam, ja, akkor voltam a legfiatalabb, hát 36 éves, és akkor volt a balett, a pécsi balettban volt egy Csifó Sanyi nevű balettes fiú, akik majdnem minden este ők gyakoroltak fönt a próbateremben, majd, amikor a macskajáték ment, ez mindig oldalt állt, és mindig nézett engem, mert azt mondta, hogy így, ha valakinek ilyen jó lába van, mint neked, és így fáj, ahogy neked, azt muszáj nézned minden este. És ez olyan édes volt, mert ugye hát ez folyton panaszkodott az Orbánné, hogy hú, megint hogy be van dagadva. És leve, és hát tényleg nagyon jó lába volt, az volt a legjobb darabom annak idején. Most már az is elmúlt. Bang-bang. Gertrudis. Hát tulajdonképpen én gimnazista voltam, amikor volt egy tanárunk, Zana Dezső, egy kecskeméti származású ember volt, és színészi adottságokkal rendelkezett, és neki volt a szenvedélye a bánkbán. Fiúkat tanított minket, nem lányokat, nem. De hát vegyes, 8. általánosban csináltuk először. 8-osok voltunk, emlékszem, a fiúk, és mi, a lányok, és én voltam Gertrudis. Nagyon jó előadást csinált, és elmentünk vele vidékre, és sok helyen játszottuk. De ezek közül hát barátaim közül, osztálytársaim közül csak én lettem színésznő. Én már akkor arra készültem, hogy színésznő leszek, akkor már az akartam lenni. Kovács Gabinak, Kovács Gábornak hívták a fiú partneremet, ő egy nagyon jó tanuló, okos fiú volt, és azért jutott most eszembe, mert nem olyan régen megkeresett engem ez a Kovács Gabi, aki hát egy mérnök lett, családja, gyereke, minden. Nem tudtunk egymásról semmit, és olyan kedves volt nekem, hogy eljött hozzám, mert meghívtam. Először egy lapot írt, és aztán meghívtam, és itt beszélgettünk ezekről a régi dolgokról. Na, Istenem, nagyon-nagyon-nagyon kedves dolog volt. Na most átlépem ezt a gimnáziumi bánkbánt. Pécset voltam, Gertrudis, emlékszem, a Nógrádi Robert rendezte, aki az igazgató is volt. És olyan díszlet volt, hogy azt mondtam, hogy ilyen lehetett a kazamata a várban, ahol ezek laktak. Ezt beleültem. Olyan volt az egész bútorzat, mint a penészes lett volna minden, mert hát ez volt a menő akkor, ez volt a divat. Csak férjem volt. Hol István volt, bánkbán maga, és akkor már mi nem voltunk túlzottan. Hát jóban voltunk, együtt éltünk, de hát már én már beadtam a vállókeresetet, mert sajnos alkohol miatt kellett így döntenem. És hát erősen ittas volt sokszor, amikor játszottunk. És hát ugye oda csődültek a műszakiak, mindenki nézte azt a jelenetet, amikor leszúr engem, hogy ez engem agyon fog szúrni, mert ő nem akart elválni, ugye? Természetes. És akkor mindig rengeteg nézőnk volt, nem csak a nézőtéren, hanem fent a színfalak mögött is. De hát túléltem ezt a harcot kettőnk között. Nem szép emlékem van róla, de magát a szerepet nagyon szerettem. Mánia. Az én mániám? Úgy tulajdonképpen mi a mániám, a mosás. Vannak mániáim, igen.
akkor Debrecenben voltunk. Albérletben laktunk, ott nem tudtam mosni. A mániám a mosás tudnillik. Azt mondja az anyukám, azt mondta, hogy amikor velem terhes volt, abban az időben még mosókonyhában mostak. És nagyon sok mosókonyha pincehelységben volt. És azt mondja az anyám, azt mondta, mesélte, hogy annyira szerette a mosókonyha szagát, mikor terhes volt velem, hogy az utcán sétált, és ahol ilyen rácsok voltak, ahol alul a pincehelység volt, de a mosókonyha is ott volt. Ő odaállt, és állandóan szagolta ezt a mosószagot, ezt a mosószappannak a szagát. Erre gondoltam, hogy talán ezért lettem ilyen. Mert Pécsen egy olyan kis színészházban laktunk, egy icuri-picuri kis szobánk volt, ahol csak úgy tudtam mosni, hogy a lavort letettem a földre, és letérdeltem, és ott mostam. De úgy, hogy szóval a szenvedély, hát állandóan mindent, amit levettünk, azt mindent azonnal mostam. És kiütéseket kaptam a kezemre, és el kellett mennem az orvoshoz. Abban az időben az anyukám kint volt, Amerikában ment egy évre az unokahúgához, akinek a gyerekére vigyázott, mert akkor ment nyugdíjba, és egy évre elment hozzájuk vigyázni a gyerekekre. És gyönyörű holmikat küldött nekem haza. Nagyon elegánsan fölöltöztem, és elmentem az orvoshoz. És az orvos azt kérdezte tőlem, mikor ránézett a kezemre, hogy maga mosónő? Mondtam, hogy nem, színésznő vagyok. És akkor kaptam a kezemre kenőcsöt, és mondta, hogy próbálja meg mérsékelni ezt a... Na hát azóta is megmaradt nekem a... Egyszerűen képes vagyok tiszta ruhát kivenni, hogyha nincs elég holmi. És mindig megfogadom, hogy nem mosok, hát szétmosok mindent. Ez a mániám. Szerencsére azért olyan vadállati mániáim nincsenek. Ez se a legjobb, mert pazarlok. Hát pazarlom a vizet, pazarlom a mosószert, mindent. De hát szeretem. Öröki, most is ki van terítve az erkélyen, szárad a ruha, hát sajnos. Ez a szenvedélyem. De hát talán ezt még ki lehet bírni. Ez nem olyan borzalmas. Nézem, hogy nem várják el egy színésznőtől, hogy állandóan mosson. Jaj, Darka Margit, hát ő volt a csodák csodája. Nekem nem ismertem, sajnos, nem találkoztam vele soha életemben, de megőrültem érte. Mai napig is úgy vagyok vele, hogy bármit, amit látok vele, elsírom magam, ha a legtüneményesebb vígjátékot játsza, akkor is sírnom kell, mert annyira csodálatos színésznő, hogy nincs hozzáfogható, csak férfi van a Páger Antal. Ez az én két imádott művészem, meg a Kismanyi, meg a Pécsi Sándor. Őket imádom, mert annyira természetesek voltak, hogy jaj, hát nem tudom elmondani, van a Dajkának, van a Fekete Macska, egy tévéjáték, amiben feje bekötve egy nejlon kendővel, és a lángost csapdos az asztalon, közben énekli, hogy kapitány, kapitány, megbolondulok, annyira tüneményes, csodálatos színésznő. Na nézzük csak, mi ez? Aha, Koldusopera, Pikokné. Harmadéves főiskolás voltam, amikor a szinetár az akkori negyedéveseknek rendezte a Koldusoperát. És hát az én osztálytársaim mind olyan izgatottak voltak, hogy benne leszünk-e a Koldusoperában. És emlékszem, hogy Miklós jött be az órára. Én úgy, hát olyan hangulatban is voltam, és úgy gondoltam, hogy ezek majd biztos szerepelnek ész nélkül. Én meg hát semmi nem leszek benne. Na, a fiúk kiabáltak, ordítoztak, hogy mi lesz, hogy lesz, mit, és mondta Miklós, hogy hát
Az Erzsinek lesz benne egy jó kis szerepe. Ha megállt bennem az ütő, hogy én? Nekem? És akkor hát persze az összes fiú benne volt, és én lettem Pikokné. Hát, ha keserves munka létezik ebben a szakmában, akkor nekem ez az volt. Mert úgy éreztem, hogy nem tudom elénekelni, ezt nem tudom, nem tudom, nem tudom. Volt egy, mindjárt az első szám, amit Pikok és Pikokné énekel. Majd a próbán, már a harmadik próbán mondtam, nem tudom elénekelni. Én ezt nem tudom. Dehogy nem tudod, a Miklós. Nem tudom elénekelni, nem jön ki ez a hang nekem, mert nem tudom, de már nyeltem a könnyeimet. Szakadt rólam a víz, annyira ki voltam, hogy nem tudom eljátszani a szerepet. Csak próbáld, mondta Miklós, és akkor azt mondtam magamban, most megmutatom neki, hogy mennyire nem tudom megcsinálni. Előre mentem, torkom szakadtával elkezdtem ordítani. Mit ez ilyen? Csak a holtfény! Na látod, hát mondtam, hogy tudod. És attól kezdve, hát minthogyha olajozva lettem volna, ment a dolog annyira, de annyira. Aj, de nagyon sok örömöm volt benne. Ez volt az első olyan vizsgaelőadás, amit a Nemzeti Színház, Kamara Színháza volt, ami a Petőfi Sándor utcában van, mi az most ott, hogy hívják most, ott játszottuk. Minden szombat, vasárnap délután 3-kor. Hát ilyen nem volt még a főiskola történetében, mert akkora nagy siker volt. Jaj, nagyon-nagyon sokáig járt, nem is tudom hány, rengeteg előadás volt belőle. Imádták. Az ő szakma valahogy kötelességének érezte, hogy meg kell nézni, mert ez egy olyan híres előadás volt. És akkor emlékszem az Urai Tivadar, akit hát szintén úgy néztem rá, mint egy istenre, bejött az egyik előadás végén, és azt mondta nekem, magáról még hallunk. Kirepültem, nem lábom mentem ki az öltözőből, hanem egyszerűen kiszálltam az ablakon. Annyira boldog voltam, és igen, hát ez. Még utána kétszer találkoztam, vagy háromszor is a szereppel, de a végén már nem szerettem, azt mondtam, már nem akarom játszani, már csak akkor játszom el, ha az én kislányom lesz a Polly, mert már annyira utáltam. Debrecenbe szerződtünk, és ott is a Petes Gyuri rendezte, de ott én Kocsma Jenny voltam egy ideig próbákon, és ott volt egy színésznő, aki akkor olyan 40-es volt, 40 körül lehetett, egy nagyon jó színésznő, aki bement a pártbizottságra, és kikérte magának, hogy ő egy anya szerepet már, mint a Pikoknét. De akkor is tudtam, hogy a nő nem normális, aki egy ilyen szerepre azt mondja, hogy nem akarja eljátszani. És akkor hát én a 20 éves, megint átálltam erről az oldalról, megint én voltam Pikokné, ott is én játszottam. És aztán hát a végén nagy sikerem volt benne, ott is. És igazából ezeknek a szerepeknek köszönhettem aztán azt, hogy amikor én eljött az az idő, amikor már csak ilyen szerepeket játszhattam, nekem nem volt ez probléma, nem okozott problémát. Emlékszem, amikor egy forgatáson, még nem voltam a Madách Színház tagja, Tolnai Klárival beszélgettem ilyesmikről, és mondja, hogy milyen nehéz átállni a fiatal lány szerepekről az anya szerepek is. Említett színésznőket, akiknek ez milyen gondot okoz. És akkor még nem értettem igazán ezt, mert akkor még én is fiatal voltam, és még én is lázadoztam, hogy miért kell nekem mindig a férjemnek, az anyjának lenni, meg a ízét. De aztán, amikor már beérett, vagy a gondolkodásmódom változott meg, akkor rájöttem, hogy ezt tulajdonképpen azért kaptam, mert én meg tudom csinálni. Most ez nagyképűen hangzik, de ez az igazság, hogy
a fizikusokban például mondtam, hogy Sík Feri rendezte Pécset. Az őrült doktornőt játszottam. És mondom, hát miért nekem kell mindig a puposat, a bénát, a sántát, az öreget, miért én vagyok mindig? Mert meg tudod csinálni, mondta, és röhögött, nagyot röhögött, és igaza volt, mert az is egy olyan nagyon jó szerep volt. Olyan emlékszem, hogy mikor bolond-bolond a nő kitör belőle, és fölálltam a székre, fölugrottam, és megállt a levegő a színházba, és olyan nagy élmény volt utána mindig. És aztán hát talán ezért van az, hogy mindig örömöm van abban, amit csinálok, még abban is, amit nem szerettem, mert addig gyúrom, amíg megszeretem, és akkor másképp látom a dolgokat. Na, még nézek valamit? Beleférünk? Ó, színpadi evés vagy éneklés, hát igen. Amikor negyedévesek lettünk, akkor Szinetárba, aki az osztályfőnökünk volt, tulajdonképpen ő, mi voltunk az első évfolyama, és hát nagyon szerettük, imádtuk, tegeződtünk, tegezhettük őt, de azért ez nem jelentett tiszteletlenséget, mert nagy tisztelettel bántunk vele, és ő is velünk. És olyasmikre tanított meg, hogy például, amikor végeztünk, mindenkinek adott egy útravalót. Nekem azt mondta, hogy ha olyan helyzetbe kerülsz, hogy a rendező nem tud mit mondani, nem tud mit kezdeni veled, akkor próbálj belopni, ha lehet, vagy énekelj, vagy egyél a színpadon. Magamban. Míg akkor arra gondoltam, hogy miért ne tudna mondani, miért ne tudna, tehát azért rendező. Hát aztán találkoztam rendezőkkel sajnos, olyanokkal, akik tényleg meg se tudtak nyekkenni. És azóta is úgy vagyok ezzel, hogy amikor olyan rendező van, vagy egy komplikáltabb szerep, amivel nem tudok mit kezdeni, akkor arra gondolok, hogy a Miklós mit mondana nekem? És hallom, hogy mit mondana. Egyszerűen hallom, hogy mit mondana. És akkor csinálom a magam feje után persze. Nagyon sokszor, nagyon, még olyan rendezővel is, Sík Feri rendezte azt a darabot, aki hát tudott mit mondani, mert ő aztán igazán jó rendező volt. De egy olyan sematikus orosz darab volt, amit hát érettségi találkozó, Rozov. Igen, de nem tudtunk mit kezdeni. Lényeg az, hogy Pécset volt ez is. Egy iroda, arra emlékszem, hogy irodista voltam. És akkor kitaláltam azt, hogy az íróasztalomnak a fiókját kivetettem úgy, hogy egy nagy űr volt ott, egy fiók volt. De az leért idáig. Szóval a lényege az, hogy amikor el voltam foglalva, kihúztam a fiókot, amiben volt egy ekkora dunsztos üveg lekvár. És akkor abban időnként belenyaltam. És hát frenetikus sikerem volt. Ez volt az evésem. De hát sokszor csináltam sok mindent. Az énekléssel, hát azzal nem is tudom. Pedig hát azt hittem, hogy nem tudok énekelni. Bármint, hogy nem szerettem énekelni, mert attól nagyon ideges lettem. Ahhoz nagy gyakorlat kell, és azért az engem mindig megviselt, hogyha énekelni kellett. De hát hála Istennek, ma is énekelek. Ma, nem a mai napon, hanem most is játszom egy olyan darabba. Énekelek, de most már nincsenek ilyen skrupulusaim. Az idegesség azért az megmaradt, hogy mindig izgulok. Kossuthi. Ez nagy öröm volt nekem. Amikor fölhívtak telefonon, hogy átvenném-e a Kossuthi, ezt kérdezték, azt hittem hülyeskedik a nő. Mondom, igen, átvenném. De nem akartam, mert annyira sírtam. Igaz, hogy az érdemesnél is sírtam már a telefonban, mikor szóltak. És akkor hogy jelezzek vissza, fölhívtam az öcsémet, mondtam, hogy én
lehet, hogy kapok Kossuth díjat, de hogy átveszem-e, légy szíves, küldj egy igent. Ővele elküldettem, mert én nekem nincs internetem, és én a telefonba bemondtam, hogy igen, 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 és az első cikk így jelent meg rólam, hogy háromszoros igen, hogy biztos legyen. Nagyon örültem neki, nem tudom elmondani mennyire, és ami gyönyörűbb benne nekem, az, hogy én mind a mai napig örülök ennek, és mind a mai napig élvezni tudom, hogy örömöt okoz. A legtöbb kollégám legyinteni szokott erre, amikor azt mondják, hogy Kossuth díjat, hát, ja, persze. Mint aki azt mondja, hogy na ja, hát megérdemel, nem? Hát, én nem legyintek, mert én tudom, hogy milyen ára van ennek, és milyen nagyon-nagyon nehéz ezt megkapni. És hány olyan kollégám van, aki még Jászai díjat se kapott, és már réges-régen megérdemelte volna, mert hát sajnos másképp működik a rendszer. Úgyhogy nekem ez nagy öröm, és remélem, hogy ezt most már én halálomig élvezni fogok. Na, még van. Csengetett Milord! Jaj, hát ez nagyon édes. Ez nagyon édes volt. Ez. Igen, hát a szinkron, ami szintén egy jó dolog volt régen. Most már az se jó, mert azt is most már egyedül csináljuk, most már nem hallom a partnert, ha dolgozom, és nem hallom, mire válaszolok, mire beszélek. Könnyebb így dolgozni, ez az igazság. De hát azért hiányzik az, hogy halljam a partnert is, hogy mit beszél. Na, amikor ezt csináltuk, akkor legtöbbször éjszaka dolgoztunk, mert abban az időben én sokat utaztam a gyerekemhez, és nyáron bizony egy hónapot is ott maradtam Olaszországban, és akkor éjjel kellett dolgozni, de hát a munka is nagy öröm volt, nagyokat nevettünk, mert remek volt a szöveg, amit mondtunk, és remekek voltak a színészek, akiket szinkronizáltunk. És hát most volt egy ilyen találkozónk, 30 év után meghívták az angol színészeket Magyarországra, és találkozhattunk velük, és hát egy hatalmas élmény volt találkozni, mert annyira jó, annyira élveztük a munkát akkor is, és most a találkozás hát egy gyönyörűség volt azokkal, akik még élnek, mert hát sajnos közülünk is elmentek már kollégák, akiket hát nagyon szerettünk. Kaptam egy fotót ajándékba az angol színészekről bekeretezve, és azt írták, thank you, Erzsi, az angolok, mert hát én azt mondtam, ott nem tudok sajnos angolul, de a tolmács által azt mondtam nekik, hogy attól ilyen őrületesen sikeres ez a sorozat, hogy ők nagyszerűek voltak, és a mi szinkronunk se volt rossz. És ettől van ez a nagy siker, hogy 900 ember nézte végig ezt a találkozót. Hát azok mind rajongók voltak. Ez olyan nagy dolog, hogy ők is csodálkoztak azon, mert Angliában se volt ekkora sikerük. Na most már folytán vannak a kérdések. Aj, az anyukám. Erről nehéz beszélnem, mert most, pont most, hogy most volt ugye a halál, amivel foglalkoztunk, a temető. Az anyám egy fantasztikus asszony volt, és tulajdonképpen a tehetségemet neki köszönhetem, mert ha az anyám színésznő lehetett volna, akkor rég lepipált volna engem, mert olyan előadó készsége volt. Hát imádták, fodrászüzletünk volt, és mindig tele volt az üzlet, és nem csak a vendégekkel, hanem akik naponta bejöttek. Olyan is volt, emlékszem, kislánykoromban, mert az iskolából én is oda mentem. És ott maradtam zárásig, ott írtam meg, a manikürasztalon írtam meg a leckémet. Olyan emberek is bejöttek az anyámhoz, akik például egy asszony a házból, aki a borsot ott pucolta, csak ült és hallgatta az anyámat, aki hát mesélt, és sztorizott, és olyanokat tudott
nagyon-nagyon-nagyon szerették az anyukámat, és hát szép kort ért meg, ugyan 84 éves korában halt meg, de hát nincs nap az életemben, hogy ne emlékeznék rá valamiért. És hát az öcsémmel is szoktuk beszélni, hogy milyen volt, annyira modern gondolkodású volt, mi aggasztjának voltunk az anyámhoz képest gondolkodásban, mert olyan fantasztikusan modern ember volt, és hát egy nagy emberbarát, amit hát nem tudom most, hogy igazából jót tette nekünk azzal, hogy a gyűlöletet, mint olyasmit nem ismerte, és kiverte belőlünk azt, hogy nincs olyan, hogy utálok valakit, vagy nem szeretek. Ezt nem akarom hallani, mondta mindig. De nem tudom, hogy a mai világban jó-e ez, hogy mindig megszánunk valakit, és mindig foglalkozunk a más ember bajával, mikor nekünk is megvan a magunk baja. Hát emlékszem, az öcsém Pécsett élnek a testvéremék, hogy karácsonykor mindig ment, vitt élelmet, vitt takarót, vitt ott hagyta, akkor örökölt egy olyan házat egy vadidegen asszonytól, akit is tápolt egy életen át, ahol dolgozott, ott egy öreg asszony segített, és olyan dolgokat intézett neki, amit hát egy véletlen folytán összeismerkedtek. És akkor, mikor meghaltak, az öcsémre hagyta a házacskáját, ami hát egy kis valami volt, de nem egy nagy dolog, de mégis nagy dolog volt. Akkor olyan embereknek intézett jogi dolgokat, akik nem tudtak fizetni, és akkor beállítottak hozzá egy fél disznóval, mert nekik az volt, azzal tudták honorálni, az se tudta, mit csináljon. És hát én is világéletemben mindig segítettem, mindent odaadtam. Valaki eljött hozzám, és azt mondta, hogy ezt annyira szeretem rajtad, ezt a pulóvert, ugye, annyira. Kérdez? Levettem és odaadtam, nem egyszer életem. És most erre fáztam rá, hogy lefogytam nagyon, és semmit nem találtam, mert a világon mindent rögtön odaadtam. Ahogy kihíztam, vagy mindent elajándékoztam, olyanokat is, ami még soha az életben nem volt rajtam. Nem tudom, hogy ez jó-e ebben a gonosz világban, amiben most élünk. Mert ez egy gonosz világ. Az emberek irigyek, azt is irigylik a másiktól, ami nincs, csak feltételezik, hogy van. Szomszéd? Hát ez igen. Ez meghatározta az életemet, pályámat, akármennyire sorozat ellenes vagyok. De hát ezt én is szerettem, nagyon szerettem. És ennek köszönhetem igazából az ismertségemet. Ennek köszönhetem, és ez a másik olyan dolog, amit a kollégáim úgy szoktak legyinteni, hogy olyan terhes nekem, hogy úton útfélem. Nekem nem. Én szeretem. Azt nem mondom, hogyha csókolgatnak, azt nem nagyon szeretem, mert mindenféle betegség, meg nyál, meg minden jön. De amikor azt mondják, művésznő, hát annyira szeretem magát, jaj, hogy fog örülni a férjem, ha elmesélem, hogy magával találkoztam. Nem igaz, hogy ez nem esik jól valakinek ezen a pályán, hát hiszen alig van, megfizetve nem vagyunk, ugye? Tehát anyagilag csak a szerencsésebbek inkább az utcáról bekerültek, mondhatom talán a celebek, akik meg vannak fizetve. A színészek nincsenek. Hát akkor mi az, ami nekünk örömet ad? Csak az, hogy a közönség szeret. Ennél nagyobbat nem lehet kapni, úgy hiszem, hogy a most hosszú szünet után, amikor színpadra mentem a Turay Éda Színházban, és a közönség úgy fogadott, hogy állva tapsoltak és földobáltak virágokat, nem hiszem, hogy színésznek lehet ennél nagyobb öröm. Úgyhogy én büszke vagyok rá, hogy megismernek, és hála Istennek még nem mondhatom, hogy keserűség volt az, hogy valami durvaságot vagy valami gorombaságot mondtak volna. Azt nehezen viselném, biztos, de hát az is beletartozik az életünkbe, hogy valakinek nem tetszik az, amit csinálunk.
a 80. születésnapomat. Ettől csak sírni tudok, mert ez is olyan volt, hogy ez is azt bizonyította, hogy milyen szeretettel vesznek körül, mert én annyi szeretetet kapok a nézőktől, az emberektől, hogy nem is tudom, hogy mivel érdemeltem meg, mert nem tudom, tényleg nem tudom. Azzal, hogy imádok játszani, és őket szeretem, akiknek játszom, talán ez, amit visszakaptam. De hát az, hogy én kaptam egy vadidegen ember, akit nem régen ismertem meg, kaptam egy ajándékba, kaptam egy életmű kiállítást. Hát ez olyan nagy dolog volt az életemben, hogy ezt is nem sokan mondhatják el, mert sajnos nem jut mindenkinek ez. És hát a színházban, az egyik nap volt a színházban az ünnepség, ami hát óriási nagy volt, nagy dolog volt, és kollégák eljöttek esti előadásukról, átjöttek a játékszínbe, és ott engem köszöntöttek. És másnap Mohorán, ahol az életmű kiállítást kaptam, ott megint csak eljöttek emberek, és engem köszöntöttek nagy-nagy szeretettel. Hát nem hiszem, hogy lehet ennél nagyobb öröm. Úgyhogy ha itt befejeződött volna az életem, akkor is elmondhatnám, hogy én rengeteg szépséget kaptam másoktól, ajándékot. Na nézzük. A derű az nem egy érdem, ez a természetem, hogy örököltem az anyukámtól talán. Az apám is egy végkedélyű ember volt, de az anyukám egy különlegesség volt. Mindenki elfogult az anyjával, de az én anyám valóban egy unikum volt. Soha életében nem ejtette ki a száján, 84 éves korában halt meg, de soha azt nem hallottuk tőle, hogy valamilyen fáj. Neki soha nem fájt semmi. Soha. Soha nem volt rosszul. Mikor minden nap ment az úton, szóval ment sétálni, és mondom, anyucikám, szakad a hó, ne menj ki, elesel. Nem, őt nem lehetett visszatartani, ő ment, ő vigyáz, ő megy, de fantasztikus ember volt. És az a humánum, ami belőle sugárzott, ezt adta át nekünk. És én onnan merítettem azt, hogy valahogy, amikor keserűségem van, szóval amikor bánatom van és sírok, igazán bánatos az elkem, valahol dúdolok magamba. Hát lehet, hogy ez azt jelenti, hogy nem vagyok egészen komfortos, de azon kapom magam, hogy például amikor nagy beteg voltam most, nem olyan régen, és valahogy úgy kezeltem az egészet, akaratlanul, hogy most ez egy átmeneti időszak, majd túl leszek rajta, és akkor ott folytatom, ahol abba hagytam. És akkor néha rágondoltam, hogy de hát ez nem így működik, Erzsike, ez. Nem engedtem magamnak tovább gondolni. Hát ezt mind az anyámtól örököltem, mert ez nem egy érdem, hogy az ember ilyen, mert ilyen nem tud lenni az ember, mert olyan sokszor próbáltam más embereknek adni ebből, ami nekem van. De rá kellett jönnöm, hogy nem tud olyan lenni, mert neki nincs meg benne az, ami bennem magától jön. Nem tudom, hogy ez érthető-e, mert elég nehéz ezt megmagyarázni, de én tudom, hogy ezt nem lehet csinálni. Ez vagy van, vagy nincs. Én akartam, nagyon sokszor akartam segíteni. Például a gyerekem, az én lányom hajlamos a depresszióra. Ami hát olyan messze áll tőlem, hogy azt elmondani nem tudom. Ezt soha nem hittem el, hogy az egy betegség, és az csak jön.
magától jön, hanem azt mondtam, azt le lehet küzdeni. Hát miért lennék depressziós, mikor ma rossz, de majd holnap jó lesz. És ettől van bennem ez, hogy ha sírok is, ha mindig valami ott van, ami azt mondja, hogy de milyen jó az, hogy az meg jó. Nem tudom megmagyarázni sajnos érthetőbben. Én ezt csak érzem. Ezt is nagyon szeretem. Sajnos. Jaj, de jó. Humor. Hát ez aztán alap dolog. Ez megint egy olyan dolog, ami vagy van, vagy nincs. De humor nélkül nem lehet élni. A mi pályánkon pedig végképp nem. Ahogy a humor és az önirónia összetartozik. Mert ha magamat nem gúnyolom ki, akkor semmit nem ér az egész. Mert ott kezdődik. És én erre nagyon korán rájöttem. De azért, mert bennem volt, hogy például a mai napig emlegetik a volt osztálytársaim, a gimnáziumi osztálytársaim, hogy emlékszel, amikor a kályha körül álltunk a szünetbe, és meséltél a Jencikéről az öcsém, aki 14 évvel fiatalabb nálam, és hát olyan történetei voltak, amit én az iskolába előadtam, és a lányok sikítottak a nevetéstől, de hát szavakra emlékeznek, történetekre emlékeznek, amikre én már csak homályosan, hogy ott álltunk, mert vaskályha volt, akkor még szénnel fűtötték az iskolát, és jöttek be és raktak a tűzre, és mi ott álltunk a szünetbe, és én meséltem, és ott röhögtek, és élveztük a szünetet, hogy együtt vagyunk. És hát ez a humor, ami az életet jobbá teszi. Ami nélkül nem lehet élni, és ehhez az kell, hogy az ember saját magát kifigurázza, mert abban a pillanatban, amikor az ember elmeséli, nekem sokszor volt tapasztalatom ebben, hogy valami nagyon-nagyon rosszul sült el az életembe, és azt elmondtam úgy, ahogy én szoktam elmondani, és mindenki meghalt a röhögéstől, és már én megkönnyebbültem, én már túl voltam azon, hol ott sírtam, amikor a dolog megtörtént. De hát imádják az emberek, hogy az velem történt, ez a szörnyű, amikor elmeséltem például, hogy bementem a Pécset a közértbe, és azt mondta a nő, jaj, művésznő, és én már olyan büszke voltam, hogy engem megismernek. A maga férje imádni való, mondták a férjemnek. És akkor mondtam, Istenem, hát arról ismernek meg engem, hogy a férjem jó színész, hát ez borzasztó. Szomorú volt, de aztán hát ugye ezt úgy meséltem el, hogy nagyokat röhögtek rajta, és mindenki örült neki, hogy velem történt, és nem vele. De a humor, hát az életnek a nem is tudom minden. Főzés, ízek, ízlés, hát igen, ez is olyan, hogy szeretek, nagyon szeretek főzni. Ezt is az anyukám mondta mindig, hogy az ember szeret valakit, akkor főz, és jól főz, mert szeretettel főz. És ezt már olyan kislánykoromban megtanultam, amikor az öcsém kicsi volt, ugye nekem kellett vigyázni rá. És akkor én nekem ott meg kellett csinálni, megtanultam. Főztem. A családom jól főzött, a nagyanyám is, az apai nagyanyám, nagyon, másképp, mint az anyukám családja. És az anyukám nagynénje volt velem sokat, aki viszont zsidósan főzött, és az megint egy harmadik féle főzés volt, és én ebből a háromból csipegettem a magamét, és ez nagyon-nagyon jó volt, nagyon-nagyon szerettem. Az ízlés pedig, azt az anyukámtól örököltem szintén, hogy jó ízlése volt, csináltatott nekem gyerekkoromban, hát ugye üzletünk volt a háború előtt szépen, és a háború után is azért megvolt mindenünk, mert fodrásznő volt az anyám, és azért borravalót kapott meg, hát azért mindig volt arra, hogy egy ruhám volt, de az tip-top volt, a hozzávaló cipő. Emlékszem, kesztyűbe jártam kislánykoromban, kesztyű ritikül,
mindig születésnapomon kellett mennem a templomba, és köszönetet kellett mondanom mindenért. Szeptember 24-én van a születésnapom, és akkor én mindig elmentem, gyönyörű új ruhát kaptam. És arra is az anyukám szoktatott rá, hogy amikor megkaptam valamit, kiakasztottuk a szekrény oldalára, felakasztottuk a gyönyörű rózsaszín ruhámat, vagy a bársony ruhámat, és akkor reggel, mikor fölébredtünk, akkor az olyan jó volt, hogy ez az én új ruhám. És ez a mai napig megmaradt bennem, hogy akármit kapok, annak annyira örülök, és azt élvezem, azt kiteszem, hát így vagyok a Kossuth díjjal is, hogy nekem nem múlik el az, hogy egy nap megköszönöm, és aztán ennyi volt, hanem én azt minden nap tudom élvezni. És még minden nap az anyukám jut eszembe, hogy olyan kár, hogy nem láthattad, hogy nem tudhattad, hogy én kapom ezt most. Üzenet? Hát, ha őszinte akarok lenni, akkor tulajdonképpen azt üzenhetem azoknak, akik erre a pályára vágynak, hogy nagyon jól gondolják meg. Mert ez nem egy könnyű pálya. És akármennyire titkoljuk, és nem szeretnek róla beszélni, igazából azoknak könnyű a pálya, vagy könnyebb, akiknek valamelyik hozzátartozója, főleg a férje, a nőkre értem ezt, akiknek a férje vagy rendező, vagy zeneszerző, vagy filmrendező, szinkronrendező, koreográfus, akármi, de tudja segíteni. Ezt adatokkal tudnám bizonyítani, anélkül, hogy meg akarnék bántani bárkit is. Mert nyilvánvaló, hogyha nekem rendező lett volna a férjem, akkor bizonyára nem évekig nem ültem volna otthon és a gnízecstésztát főzöm, hanem ott szerepeltem volna jól-rosszul, ahogy adódott. Tehát nagyon nehéz pálya ez. És nem mindenki tudja el. A másik, hogyha valakiben irigység van, már pedig a mi pályánkon az irigység nagyon-nagyon jellemző, az megkeseríti az életet. Úgy nem lehet élni. Az pokollá teszi, az nem tud derűs lenni, nem tud fölszabadult lenni. Az irigység, hogy a másik játssza el a szerepemet, már pedig ő játssza el, mert ő férje rendezi a filmet, hát világos, hogy ő a főszereplő, és a színházban is, és a zeneszerző, a vizéje, babája, ők csinálják. Mert az irigység elveszi az energiát. Az nem enged szabadon lélegezni, nem tudsz dolgozni, nem tudsz, semmit nem tudsz csinálni. Hát lehet, hogy ez egy szomorú útra való, de hát én ezt tapasztaltam, és mondhatom azt, hogy jövőre lesz 50 éve. Vagy 60, bocsánat. Már én is eltéveztem. 60 éve lesz jövőre, hogy a pályán vagyok. Az nem kevés. 59-ben végeztem, és én másodéves korom óta tulajdonképpen statisztálok. A Nemzeti Színházban statisztáltam, tehát már igazából benne vagyok abban, hogy 60 éve csinálom ezt a pályát, és ez az én tapasztalatom, ami sajnos nagyon-nagyon nehéz. Nagyon nehéz. De hát ez egy gyönyörű pálya, és azt hiszem, hogy aki menni akar, azt úgyse lehet visszatartani, akármit mondanak neki. Mindenkinek magának kell megtapasztalni azt, ami vár rá ezen a pályán. Ne kérdezd, miért én boldog vagyok, könnyű a lelkem, a felhőkbe száll, bolondos szívem egy csodára vár. Ne kérdezd tőlem, hisz én sem tudom, miért oly vidám az én kis